a Gergő hazafelé. A szújózója egy Audi kupé. Követik a lányok bánnerhetét. Légy szerencsét. Na, sziasztok! Hát mondom, bejelentkezek már egyszer úgyis, hogy kocsikázok, mert még a végén a fejemhez fogjátok vágni, hogy én mindig csak otthon ülök a konyhába, aztán döntöm magamba a jó kis DXN termékeket. Kezdek megszomjazni, úgyhogy valamit gyorsan keresnem kell, de véletlenül pont találtam itt egy üveg morinzit az autóba, úgyhogy ezt fogom majd meginni nem sokára, hogyha kapok egy piros lámpát, ezt is azért jól össze kell ráznom. Közben szerencsém volt, nem is volt piros lámpa, az 5 hullámot kaptam, úgyhogy most már itthon vagyok, de ezt a morinzit muszáj meginnom itt az autóba. I was so lucky that I didn't get a red light, and now I'm home, I'm gonna drink this morinzi in my car because I'm very thirsty. Én is részeg, te is részeg, ma mind részegek vagyunk. Csinálom a kedvet, jól érzem magam. Na szuper, jó hideg is volt ráadásul, de így is kiváló. Na, egészségetekre, sziasztok! It was excellent. It was a bit cold, but I like it also cold and delicious taste. To your health. Thank you for your attention. Dizimato, tu samato, dai sai sabate. Ande bare luva, ande bare hazze de bare pure massame. Dizimato, tu samato, dai sai sabate. Ande bare luva,